Mondjad. Sziasztok, gyerekek, itt még egy újabb videóval, amiben bemutatom. Játszok Tomb Raidert. Nem hittem, hogy egyszer is lesz olyan, hogy így. Nem hittem, hogy egyszer is lesz olyan, hogy egy csajos játékkal fogok játszani. De... Na, PS4-ről ez egy sorozat, amit bemutatok nektek. Ez lesz a part, kijátszom nektek a part 1-et. Nem tudom, hogy milyen a játék eleje, tutoriál része, ahogy ha akarjátok, meg tudjátok venni. Google-re írjátok be, hogy Eneba, és ottan az Enebán megtaláltok minden játékot, GTA-t, és megtaláltok. Megtaláltok ott szinte mindent. És ha ez tetszik, lájkoljátok, iratkozzatok fel, és akkor lesz ilyen farming szimulátorról is. Alig várom, hogy iratkozzatok fel, itt találtam valamit. Román változat. Igen, ez külön változat, találtunk valamit, közben itt van egy segítőm, Liza, és ő segít nekem, és neki is a YouTube csatornája. Majd a leírásba belerakom, hogy mi az ő YouTube csatornája, iratkozzatok fel oda is, mert jó videókat csinál, vicceseket, és egy jó okos lány. Sok mindent tud, amit én nem tud. Például tud németül, meg tud koreául is. És... én olyan szereti táncolni az Apache-nak az ilyen sokfajta zenéit. Stray Kids, de mindegy. Striki vagy na, ami. De itt állok, itt félre mennék, mert itt fog robbanni, de remélhetőleg, hogy nem halunk meg. Jó, mehetünk tovább. Leugrani. Most felugrani. Most hamar ide felmászunk. Jó, de be kell googoljak. Menj innen, te kesek fia! Igen, nagyon para, 18-20 a játék, úgyhogy nem ajánlom, hogy nézzétek meg. Feltettem már a bejátszást is, felraktam YouTube Shortsra, és nagyon jó bejátszás van az egésznek, és ajánlom, hogy nézzétek meg, ha van kedvetek hozzá. És 18 alatt nem ajánlott, ilyen kisgyerekeknek nem ajánlott, már horrorisztikus, de nekem tetszik. A kód felírja Find a Way Out. Jó van, de egyik gyerek szereti a horrort, azt mondja, tudod. De én persze. Mert itt kell hamar dolgozzak. Igazad, meg kell gyújtsam, akkor fel tudok oda menni. Úgyhogy itt erre kell itt felmenjek, hogy innen szerezzek egy kicsit. Megvan. Ez így lehozza nekem, abba belerakom, akkor én visszaugrok, majdnem sikerült. Itt erre jövök, viszont nem baj, hogy a köhögsz, már mindenki meg tud betegedni, és akkor innen, meg azt meggyújtjuk szépen, és meglökjük. Jöhet a Tomb Raidernek a folytatása is majd. Na, ki innen azt mondta a kis csajszi. Majd egyeseket lefordítok, de nem tudok mindent lefordítani. Én csúszázzák egyet. Csak nem ilyen forró játékban. Aha, a tesóm nagyon akarné csúszázni, de remélem, hogy tudja, hogy... Ugorj már! Menj! Azt ne, ilyeneket ugrok én a suliba. Ilyeneket? Hát te pókember vagy. Nevel innen! Húzzal innen! Innen! Ott tököd!
legnehezebb, ugye? Aha. A víz lesedöl minket. Nem kell leszűnöm ezt. A lényeg nem, hogy nem kell nyomni, hanem külön a két L2-t, R2-t külön kell nyomni őket. Nem a gyorsaság számít, hanem hogy milyen pontosan nyomod, meg mi, hogy. De mindjárt itt van a befejező része. Ha akarjátok, hogy legyen ebből part 2 sorozat, akkor iratkozzatok fel, és csatlakozzatok a csapatba, mert alig várom, hogy ha ezen a videón összegyűlik a 10 like, Nem, 50. 10 like-ot kérek erre az elsőre, mert ilyet még nem csináltam. 10 like-ot kérek. De majd a következőre 50. 10 like-ot kérek erre a videóra. Ha összegyűlik, akkor lesz ebből part 2, ebből a játékból. És megmutatok még nektek egy-két újdonságot, GTA-zok majd nektek. Minden fincseséget fogok nektek csinálni. Én Kevin voltam, a Tomb Raider veletek legyen!